Sziasztok, Attila vagyok Toszkánából. Amikor videókat készítek kényes témákban, például ingatlan befektetés, különböző dolgok, akkor általában az a reakció, hogy 1. Nem vagyok szakértője a témának, 2. Fölösleges pánikot keltek, 3. Semmi nem igaz abból, amit mondok. Na most, hogy olyan videót fogok készíteni, mert nem vagyok szakértő a témának, megint fölösleges pánikot fogok kelteni, és nem vagyok szakértője semminek, tehát semmi nem igaz abból, amit én mondok. Néhány gondolat a pénzügyi válságról, ami be fog következni, és hogy mi a megoldás, hogyan tudsz ebből vagy kimenekülni, vagy csökkenteni a kockázati tényezőket. Mutatok néhány weboldalt, amit be is fogok illeszteni a videóba. Érdekes gondolatok vannak benne, utána pedig összeállítom a mozaikot. A dolog lényeg az, hogy a mai gazdasági világ az egy felfújt lufi gyakorlatilag, de menjünk sorba a videókkal. Tudni kell, mi az, hogy pénz. A pénz eredetileg az egy csereeszköz volt, az lehetett kagyló, arany, élelmiszer, bármi, amit cseréltek az emberek, később kialakult a készpénz, ami valóságos fizikai pénz volt, például aranyérme vagy ezüstérme. Ez csereeszköz volt, ennek volt egy fizikai értéke. De később ezt a pénzt, a készpénz felváltotta a rendelt pénz, egy olyan papírcetli, aminek kineveztek egy összeget, azt mondták, hogy ez a papírcetli 100 pengő vagy 50 euró, és ez a rendelt pénz. Tehát van egy papíreszközön, vagy egy bármilyen értékpapírom, és annak van egy elméleti érték, ami nem egyezik meg a valódi értékkel, mert maga az a papír nem ér 50 eurót, de a papír értéke 50 euró. És ami a dolog lényege, hogy ez a világ az érdekesen működik. Mutatom a konkrét weboldalakat. A Magyar Nemzetnek van egy cikke, egy régebbi cikk, a fedezet nélküli pénz a globalizáció fegyvere. Itt arról szól az egész, csak néhány mondatban, hogy 1971-ig az amerikai dollár hozzá volt rendelve az aranyhoz, és a világháborúnak köszönhetően, a Marshall-segélynek köszönhetően az amerikai dollár megjelent az egész világon, Európát azzal segítették ki az új építéskor. De ez az amerikai dollár, ez 71-ben független lett az arany árfolyamától, egy amerikai döntéshozatalnak köszönhetően, gyakorlatilag szabad az értéke, változik a piaci értéke. Ugye ez a cikk megemlíti azt, hogy a mai készpénz, ami létezik a világban, gyakorlatilag 90%-nak nincsen megfelelő fedezete, de már nem igaz az, hogy aranyfedezet van a pénzednek, gyakorlatilag egy olyan milliárdok repkednek a levegőben, amik a semmiben vannak, nincs valódi értékük, kitaláltak egy összeget, felfújták mind a lufit, és ezzel kereskednek az emberek. Az amerikai dollár például az olajhoz van hozzákapcsolva, ahogy az olajnak van értéke a piacon, így az amerikai dollár ahhoz van kötve, annak is van értéke a piacon. Abban a pillanatban, hogyha az olaj nem az amerikai dollárhoz lenne hozzákapcsolva, az amerikai dollár összeomlana, az amerikai gazdaság összeomlana. Saddam Hussein próbálkozott azzal, hogy a dollárt euróban értékesíti, ennek örömére Amerika megtámadta Irakot, likvidálták Saddam Husseint, számukra ez elfogadhatatlan. Ugye ez a cikk megemlíti azt, hogy ez a gazdasági lufa, amit felfújtak, ez csak azért nem hullott össze, nem omlott össze eddig, mert gyakorlatilag mindig találnak új piacot, a végtelenség nyomtatják a pénzeket, és mindig találnak új befektetéseket, ásványokat, energiaforrásokat, amire ezt a ingyen nyomtatott pénzt el lehet költeni. Ez a végtelenség nem fog így menni. Mutatok egy másik cikket. Mi a lényege, hogy gyakorlatilag a bankok úgy állítanak ki pénzeket, úgy nyomtatnak pénzeket, ha nincsen fedezet. Ez a fedezet, ez nyilvánvaló és publikus, ugyanis amikor volt a gazdasági élénkítő programok, akár a Covid után, akár a 2008-as válság után, gyakorlatilag fedezet nélküli pénzkinyomtatások voltak, ezeket hivatalosan a Nemzetközi Bankszervezet megpróbálja visszavonni, de sajnálatos módon közlik azt, hogy nem tudják visszavonni, mert az infláció felemésztette a részét. A hivatalos Európai Bank közlemény szerint, ha pénzt nyomtatnak ki hitelre, akkor gyakorlatilag egy nem létező pénzt hoznak létre, de amikor visszafizeti az illető a hitelt, akkor az a pénzt kivonják a forgalomból, és ebben annyira nem vagyok biztos. Alapvetően van egy olyan pénzünk, aminek nincsen aranyfedezete, nincsen fizikai fedezete, a világ gazdaságának a 90%-a fedezet nélküli pénz.
Ezt a pénzt kiadják hitelre, ezáltal újabb pénzeket hoznak létre. Ezt a pénzt nem vonják ki a forgalomból, hivatkozva az inflációra. Az infláció egy érdekes történet, mert hivatalosan a bankok szeretik az inflációt, ugyanis gazdaságélénkítő hatása van neki. Nagyon egyszerű a pszichológia. 2 év után szüksége van valamire, akkor 2 év után megveszem. De ha nekem tudom azt, hogy az infláció miért 2 év után drágább lesz ez a dolog, ezért most fogom megvenni, és nem 2 év után. Úgyis nehogy drágábban kelljen megvennem. Ez a motivációs tényező. Gyakorlatilag azt hangsúlyozzák, hogy a világon szükség van inflációra, szükség van a gazdasági növekedéshez. Ennek érdekessége az, hogy Japánban 30 évig nem volt infláció, gyakorlatilag. A japán gazdaság 30 éven keresztül a világ harmadik legerősebb gazdasága, úgyhogy nem emelkedtek a bérek, nem drágultak az élelmiszerek, nem emelkedett semmi, és nem volt infláció, és nulla volt a kamat. Na most Európában, egy 30 évvel ezelőtt, akár Olaszország, akár Németország, felennyibe került minden. Itt volt összesen 50%-os infláció 30 év alatt, és mégsem bírtuk megelőzni a japánokat érdekes módon. Tehát ezen el lehet gondolkozni, mennyire szükséges az infláció. A harmadik érdekes dolog, hogy nem csak a pénz a lufi, amit fölfújtak, és nincs fizikai alap, ami valóban értéket képviselne, nem csak az inflációt gerjesztik mesterségesen, ami indokolatlan, de a bankok ebből hasznot húznak, nem csak a hitelekkel gyártanak fölösleges pénzeket, ami igazából nem lesz utána megsemmisítve, meg kimarad a gazdaságban, hanem még ezen kívül szükséges a gazdasági fejlődés, ezt hangsúlyozzák a GDP, a gazdasági növekedés. A gazdasági növekedés úgy néz ki, hogy ha nem tudsz többet produkálni, mint tavaly, akkor bajban vagy. Most ebben annyira nem vagyok biztos, mert pont a japánokat veszem, ahol szépen nyugodtan meg voltak saját kis világokban, mégis ők a világ egyik legerősebb gazdasága, mégsem voltak bajban. Egyébként érdekes a százalékokat számolva, hogy melyik ország mennyi a gazdasági növekedése. Most Magyarországon neked 800 euró a fizetésed, ha megemelik 880 euró, akkor 10%-a magasabb a fizetésed, kiemelkedő növekedés produkált a gazdaság. Ha nekem 1500 euró a fizetésem, és megemelik 1575 euróra, akkor nekem csak 5% a gazdasági növekedésem, 5%-a magasabb az életszínvonalam. Oké, rosszabb helyzetben vagyok, mint te. Most gondolj bele, ki van rosszabb helyzetbe. Ez egy érdekes számítás. A lényeg a gazdasági növekedésnek, hogy erőltetni kell. Most Európában nem tudják erőltetni a gazdasági növekedést, mert egyre kevesebb az ember, kihalóban van a lakosság, egyre idősebbek a munkavállalók, egyre kevesebb a gyerek. Ez megmutatja most például az autóipar, nem tudnak autókat eladni, nincs annyi vevő, megmutatja az ingatlanpiac, nincs annyi kapacitás, hogy ingatlanokat vásárolnak az emberek, nincs annyi ember, akinek szüksége lenne ingatlanra, ezek mind össze fognak omlani, ezek a dolgok. Még egy érdekes dolog van, a tőzsde. A tőzsde elvileg úgy működik, hogy a piac határozza meg a tőzsdének az értékét gyakorlatilag. Mutatok egy egyszerű matematikát neked, hogy nekem mennyire furcsa ez a tőzsde. Van egy 100 milliós vállalkozásom, 50 millió ingatlan és 50 millió eszköz, ami termést hoz létre, vagy akár bármilyen produkciót hoz létre, hasznot hoz nekem. Ez összesen 100 millió. Ezt a 100 milliót én kiviszem a tőzsdére, és azt mondom, hogy csak példaképpen mondom, van 100 részvényem, akkor egy részvény 1 millió forint. Az összérték 100 millió. Ezt megveszi 100 ember, mindenkinek van egy részvénye. És abban az esetben, ha az egyik részvényt nem 1 millió forintot tudom eladni, hanem 1 millió 200 ezerért, akkor a tőzsde szerint emelkedett a cégemnek az értéke, mert növekedett a részvénynek az értéke. A fizikai növekedés valójában 200 000 forint, mert 1 millió gazdát cserélt, egy részvény gazdát cserélt, de plusz bejövetel az 200 000 forint. A tőzsde szerint a cégem értéke 120 millió forint, mert az 1 millió 200 000 beszorozzák a 100 részvénnyel. De ez nem valós. Ha jön egy következő vevő, látja a cégem növekedésről, most a cégem a 100 milliós cég, mártól kezdve 120 milliót ér, és befektet, és megveszi a részvényt 1 millió 300 ezerért, akkor a valóságos bevételem, egyszer volt egy 200 ezeres részvényem, most van egy 300 ezeres részvényem, a fizikai valóságos bevétel a cégnek 500 000 forint. De van egy 50 milliós ingatlanom, van egy 50 milliós eszköztárom, ami a hasznot termel, és van két részvény, egy 200 és egy 300 ezeres bevétel. Tehát az összes értékem 100 millió 500 000 forint. A tőzsde logikája szerint az én cégem 130 milliót ér. Ez egy felfújt lufi. Arra hivatkoznak, hogy azt a részvényt akkor mától kezdve 1 millió 300 000 lehet eladni, csak egy elméleti szám. Abban az esetben,
Ha én 10 részvényt el akarok adni, vagy az egészet el akarom adni, akkor a részvényre úgy reagál a piac, hogy meg akarok szabadulni a részvényemtől, tehát negatív jelzése van neki, ezért csökken a részvénynek az értéke. Nem fogod tudni eladni a pénzt, kivenni belőle, mert elveszíti az értékét. Ezek illúziók. Én ezeket nem szeretem. Szerintem jobb a valóságos érték, a valóságos készpénz, mert ha az én részvényem fölment 130 millióra, az igazi ingatlan az valójában csak 50 millió, az eszköz, ami hasznot termel, valójában csak 50 millió, a bevételem valójában 500 000, nem 130 millió. Tehát nem igaz. Ugyanez negatívban is működik, ha valaki eladja a részvényét 1 millió helyett 800 000 forintért, akkor 200 000 forint vesztesége van a cégnek. De a tőzsde szerint a részvénynek az értéke már csak 80 millió, 100 millió helyett, logika szerint. A tőzsdével kapcsolatban érdemes megegyezni azt, hogy az egyik a tőzsdében mutató hivatalos magyarázat szerint a rövidtávú befektetések 90%-a veszteséggel zárul, a tőzsde egyedüli nyertese maga a tőzsde intézmény, aki jutalékot kap minden tranzakció után, akár veszteséges, akár nyereséges, illetve maga a broker, aki kereskedik, hiszen ő nem kockáztat semmit, csak jutalékot kap. Az összes többi általában bukta 90%-ban. Érdemes ezt összehasonlítani a szerencsejátékkal, ami szintén úgy van kitalálva, hogy a 90% a veszteség, és 10% csak a nyereség. Egyedüli nyertes, garantált nyertes maga a szerencsejátékot szolgáltató intézmény vagy szervezet. Azért általában a tőzsdét szakemberek végzik, a szerencsejáték meg a bolondok tizede, nagy különbséget nem látok a kettő között. Valaki mindig jól jár, és az nem te vagy. Van egy személyes tapasztalatom a tőzsdével kapcsolatban, az értékpapírokkal kapcsolatban. Még Magyarországon dolgoztam a fiatalon a Veszprémi Balaton bútorgyárban. Ott mesélték az öreg dolgozók a következő történetet, jött a rendszerváltás, lehetőség volt megvásárolni a bútorgyárat. Az igazgató rendes ember volt, azt mondta a munkásoknak, hogy vásároljuk meg közösen, alapítsuk részvénytársaságot, a melósok részvényesei lesznek a gyárnak, és amikor a gyár nyereséget termel, akkor a melósok nem csak fizetést fognak kapni, hanem részesednek a nyereségben. Milyen fantasztikus egy dolog. A melósok ezt elhitték, megkajálták, közösen az igazgatóval megvásárolták részvényekben a gyárat, mindenki tulajdonos volt, és onnantól kezdve veszteséges volt a gyár. Hát mi van? Estek lefele a részvényértékek, de rendes volt az igazgató, felajánlotta, hogy azokat a részvényeket, amit látszólag elbuknak az emberek, ő az eredeti töredékért nagy lelken fölvásárolja. A szegény melósok örültek, hogyha megszabadultak a részvényektől. Az igazgató a részvények nagy részét bevásárolta, a többségi tulajdonra tett szert, majdnem az egész gyár az övé lett, és miután ez a tranzakció megtörtént, és szegény melósok örültek, hogy milyen rendes igazgatójuk van neki, hirtelen elkezdett nyereséget termelni a gyár, de annyira, hogy később a külső területet le kellett aszfaltozni, mert amikor megérkezik a gyárigazgató a helikopterrel, akkor nagyon nagy a porfelhő, és ez nem szereti szegény ember. Így működik a rendes igazgató története és a tőzsde története. Az interneten olvastam egy nagyon jó kis mesét ezzel kapcsolatban, szerintem fantasztikus. A dolog lényeg az, hogy Indiában megérkezik egy gazdag ember a faluba, és azt mondja a szegényeknek, hogy majmokat vásárol $10. Hát majmok, faluban nem volt majom, kimentek az erdőbe az emberek majmokat fogdozni, és eladták $10. De elkezdtek fogyni a majmok. Miután elfogytak a majmok, az emberek abba hagyták a keresgélést. Azt mondja a gazdag ember, hogy venne majmot $15. Hát kevés volt a majom, nehezen lehetett megtalálni, nagy nehezen összeszedték az összeset, eladták $15. Azt mondta a kereskedő, hogy majmot venne $25. Hát majom szinte abszolút nem volt az erdőbe, de még egyet találtak, eladták $25. Azt mondja a kereskedő, mikor már nem volt majom az erdőben, hogy $50 venne majmot. Gondolkodtak az emberek, mi legyen, nem volt majom a környéken, majd a kereskedő visszament a nagyvárosba. Ez azt mondja az ügyintéző, aki ott maradt, hogy vissza fog jönni a gazdag ember, csináljuk a következőt. Ezek a majmok itt vannak a kerteszben. Eladom nektek $35, visszajön majd a gazdag ember, és megviszi tőletek $50. Milyen jól fogtok járni. A falusiak tanakodtak, összeszedték az utolsó maradék pénzüket, van akinek az utolsó fillérjét is, fővásárolták az összes majmot $35, majd ha jön a gazdag ember, eladják neki $50. Miután a falui teljesen elszegényedett, és megvették az összes majmot, eltűnt az ügyintéző. Azóta se ügyintéző, se gazdag ember, ott van a
majomokkal teli falu, pénz nélkül az embereket, teljes szegénységben. Így működik a tőzsde. A másik érdekes dolog, ami jogos a kérdés, ezeket a dolgokat elmesélem neked, ezek fönn vannak az interneten, ezek nyilvánosak, bárki számára elérhetőek, és ezek szerint kikalkulálható a jövő. Hogyha összeomlik az ingatlanpiac, összeomlik a tőzsde, összeomlik a pénzben, nincsen anyagi fedezet, ezek mind látható dolgok, akkor a szakemberek, a bankárok, a politikusok, a pénzügyi vezetők, a miniszterek mind nem látják ezeket a dolgokat. A válasz nagyon egyszerű, látják és szándékosan csinálják. Ugyanis van egy olyan koncepció, van egy háttérvilághatalom, ami azt akarja, az emberiséget még jobban kézben tartsák, még jobban megszorítsák. Ha megnézed a mai világot, soha nem volt olyan gazdagság, mint most. Tehát nagyon magasak a fizetések, nagyon magas az életszínvonal, mindenkinek okostelefon van a zsebében, internet van a házában, az utcán, mindenhol, mindenkinek autója van, az emberek nyaralnak, költekeznek, élvezik az életet. Soha nem volt ilyen gazdagság, mint most. És ennek ellenére soha nem volt ilyen szegénység, mint most, mert ezt a hatalmas gazdagságot úgy használják fel a világhatalmak, hogy megnyomorítsák az életedet. Gyakorlatilag kivesznek minden fülét a zsebedből, el akarják veled hitetni a fogyasztói társadalomnak köszönhetően, neked mindenre szükséged van, minden fölösleges dolgot meg kell venned, és úgy manipulálják a társadalmat tömegmanipulációval, hogy ez minden boldogan elhiszed és megeszed. Ennek nagyon nagy eszköze a média, Hollywood, meg a többi média, a Facebook, a YouTube, mindez. Ez mind azért vannak kitalálva, hogy manipulálják az embereket információfüggővé tették, az embereket mesefüggővé tették, minden mesét el kell hírni, és minden mesét követni kell boldogan. Nem így működik valójában a világ. Most visszatérve a tömegmanipulációra, ha azt mondod nekem, hogy mindenkit manipulálják, és van egy világhatalom, akkor úgyse tudsz megmenekülni ebből a rendszerből, meg tudsz menekülni, nagyon egyszerű oka van neki, a nagyszámok törvénye a tömegre működik. Tehát amikor volt a 94-95-ös jugoszláv háború, megjelent az amerikai hadsereg, néhány nap alatt elfoglalta az országot, jöttek a lopakodókkal, a műholdakkal, a csúcs technológiával, lesöpörték a hadsereget. Viszont azok az egyedi ellenfelekkel, vadászpuskás civil emberekkel, akik megbújtak a lakótelepi ablakokba, megbújtak a romos házak között, az amerikai csúcstechnika nem tudott mit kezdeni. Használhatatlan. A terroristákkal nem tudnak mit kezdeni a megfigyelőrendszer, csak utólag tudják kinyomozni azt, hogy mi történt. Nem tudnak felkészülni, használhatatlan. Amikor jött a Covid, és Olaszország 90%-et beoltották a vakcinával, abba hagyták. Mert nagy tömegben gondolkoznak, a nagy számok törvényével gondolkoznak, a kicsivel nem foglalkoznak. Nem foglalkoznak a 10%, akik győzködni kell. Nem számít. A média úgy van kitalálva, hogy a tömeget manipulálja. Ha te nem vagy része ennek a manipulációnak, ben vagy abban az 5-10%-ban, nem számít, nem foglalkoznak veled. Azt akarja a tömegmanipuláció, most gyakorlatilag a világ 50%-a városokban lakik, hogy ez a szám növekedjen. Úgy vannak kitalálva az emberek kiszolgáló rendszerek, a víz, a hálózat, az energia, minden, hogy minden a városokban összpontosul. Tehát ha kimész vidékre, rossz a ivóvízellátás, rossz a tömegközlekedés, rossz az úthálózat, rossz az internetszolgáltatás, ne akarják kimenni vidékre. Ez a cél. Menj ebbe a városba, legyen elektromos autó, legyen légkondicionált lakásod, legyen meg a luxus, a kényelem, és mindezért fizes. És ki legyen maximálisan szolgáltatva. Azért fontos, hogy ki van szolgáltatva, mert nyakadon van egy szíj, amit szorítanak össze, és ez mindig lehet egyre jobban szorítani. Tehát, hogyha nekem van egy szabadságod, ami 100%, és most válsághelyzet van, krízis van, picit hozunk az nadrágszíjon, csökkentik 70%-ra a szabadságodat, akkor dűnyosz, ez így nem jó. De hát válsághelyzet van. Utána lazítanak rajta, mert megkönnyebbültünk a válsághelyzet után, de nem a 100% szabadságot kapod vissza, hanem csak 90%-ot. Eltelik egy kis időszak, hozzászokta a 90%-hoz, ez a normális, akkor megint húzunk a nadrág szíjjal, megint folytogatja a nyakadat, leveszünk 50%-ra. Hát krízis van, nehézség van, meg kell tenni, elfogadjuk. Utána, amikor megszűnt a krízis, lazítjuk a szíjat a nyakadon, akkor már csak 70% lazítjuk vissza. Megszorítja a 70%-ot. Utána jön a következő krízis, megszorítják 30%-ra, akkor fuldokolsz, nem tetszik, utána, amikor megkönnyebbültél, akkor nagy lelkeink visszalazítják 50%-ra a szabadságjogot. Ez így működik. Tehát Amerika volt a szabadság központja, a szabadság fellegvára, az embereket nem lehetett jogokban korlátozni. Mit csinált az amerikai állam? A titkosszervezettel
a CIA-val közösen megszervezték a repülőgépek becsapódását a világkereskedelmi központba, az emberek felháborodtak, megfélemlettek, mindenki pánikba esett, és boldogan lemondtak a szabadság jogaikról. Kell a megfigyelés, kell a lehallgatás, kell a totális ellenőrzés, kell a korlátozás. Ez így működik. A terroristákat azért finanszírozzák, a pánikot keltsenek a világban. Én nem hiszek a Mikulásban, de még kevésbé hiszek Osama Bin Laden történetében, aki milliárdos titkosszolgálati kém plusz alapterrorista, meg minden egyben. Ezek kitalált mesék azért, hogy az embereket félelemben tartsák. Finanszírozni kell a terroristákat, finanszíroz egy nem létező ember, mögött ott az amerikai titkosszolgálat. Ugyanígy most vegyük a kőolajpiacot, nem akarják, hogy olcsó legyen a kőolaj, akkor az arab OPEC tagállamok finanszírozzák a terroristákat, hogy legyenek fegyveres akciók a Suezi csatornában és a Vörös-tengeren, hogy dráguljon meg a kőolaj. Ugyanígy Európában nem akarják, hogy olcsó legyen az energia, ezért az ukrán, az amerikai meg az angol titkosszolgálat fölrobbantja az északi gázvezetéket, héten megemelkedik a gázára. Kirobbantják az ukrán háborút, hogy Amerika 4-szeres áron tudja eladni a folyékony gázt Európának. Európa támogatja az ukrán háborút, legyen mit újjáépíteni, legyen hova eladni a fegyvereket, legyen miben részesedni, legyen hova hitelt adni. Utána rengeteg hitelt annak, amit nem fog tudni visszafizetni. Utána be kell léptetni az unióba, hogy kizsákmányolják maximálisan az ásványjogot, az gabonát, az értéket, mindent elvigyenek Ukrajnából. Ez így működik. Tehát mindig ki akarnak valaki zsákmányolni, mindig manipulálják az embereket, mindig megfélemlítik az embereket. De félsz az inflációtól, még itt Olaszországban is megtörtént az, hogy az olaj volt 1,70 az étolaj, kitört az ukrán háború, fölment 3 euróra literje, 1 liter olajnak. Érdekes módon a Kóba, a drága üzletben megmaradt 1,79 az étolaj, a Lidlbe pennében 3 euró volt literje. Az emberek pánikoltak, milyen drágaságban minden van. Most, amikor emelkedik a extra az olívolajnak az ára a piacon, tavaly és idén arról cikkeznek az olasz sajtok, hogy extra termés van olívolajból Toszkánában. Mégis egyre drágább az olívolaj. Kell valami pánikkelt is, kell valami félelemkelt is, amivel szorítják az embereket, és kiveszik a pénzt az emberek zsebéből. Mivel minden a tömegre épül, minden a tömegmanipulációra épül, a YouTube, a Facebook, a média, a kommunikáció, ezért a kicsivel nem foglalkoznak. Azt mondja a latin mondás, hogy a sas nem fog legyek után kapkodni. Ha te kiszállsz ebből a körforgásból, és elmész vidékre, ott, ahol rossz az internet ellátás, ott, ahol rossz a tömegközlekedés, ott, ahol rossz a szórakozási lehetőség, téged hagynak. Nem foglalkoznak vele. Látják, hogy hülye vagy, nem érdemes veled foglalkozni. Úgy nevelik az embereket, hogy nem egy olyan helyre, ahol nincs fontos a YouTube és Facebook. Nem egy olyan helyre, ahol nem vagy kiszolgálva. Most belegondolsz abba, hogy melyik a jobb. Most mondok egy matematikát neked. Keresél 1500 eurót itt Olaszországban. Kifizetsz 500-at albérletre, kifizetsz 500-at kajára, kifizetsz 200-at benzinre, és a maradékot elköltöd egyéb dolgokra. 200-at resdre, marad 100 euró az elköltött ruhára, gyógyszerre, WC-papírra, minden szükséges dologra. És dolgozol napi 8 órát, napi 5-6 napon keresztül. Vagy elmész vidékre, tanyára, meg veszel egy olcsó tanyát valahol, hogy 1500-at elköltött egy hónapban a városban, vagy külvárosban, de tanyán vagy, és nem fizetsz 500 albérletet, akkor elég 1000 euró megélhetésedre. Ha nem fizetsz 500 euró kaját, mert ingyen van a kajád, a hús, a tojás, a zöldség, minden, ami szükséges, akkor elég 500 euró az megélhetésedre. Ha nem fizetsz havi 200 euró benzinre, mert naponta nem jársz dolgozni, hanem csak hetente egyszer vagy 2 hetente egyszer mész a városba, akkor elég 200 euróval kevesebb a megélhetésed, elég már 300 euró. Gyakorlatilag kinéz vidéken, tanyán. Én most itt Toszkánában látom olyan hirdetést, benne a dombok között, hogy 60 000 euróért van lakás, házikó, 4 hektár földdel, 1 hektár olajfa, termőföld, 3 hektár erdő. Ez összesen 60 000, a különböző költségekkel, ártóházással minden 70 000, plusz kitelepítem a napelemet, kitelepítem az ivóvíztisztítót, veszek egy öreg használt autót, vagy 2, legyen autó tartalékba, az egész meg van kevesebb, mint 100 000 euróból. Most ha veszel egy olcsó lakást a város szélén 100 000 euróért, akkor napi 8 órát, 10 órát robotolsz egy gyárba. Ha veszel 100 000 euróért egy tanyát kint a domboldalba, a 4 hektár, 3 hektár erdőből megvan a tűzifád, ingyen van a fűtés, ingyen van a főzés, ingyen van minden. A napenergiából ingyen van az villamos energiád, a termés szántóföld, a baromfi, a hús, ingyen van az élelmiszer. Gyakorlatilag, amit elköltesz 1500 eurót a városi megélhetésre, és boldog vagy, hogy szülhetsz, azt a pénzt nem kell megkeresned, mert nincs rá szükséged. Ha kinéz vidéken őstermelőként, eladod a kis zöldséget, a húst, a tojás, valami értéket azért létrehozol, és havi 1-200 eurót megtermelsz, nem többet, boldogan megész belőle.
Már minden nincs szükség, azt nem fizeted ki. Így működik. Ha nincs albélet, nincsen rezsiköltség, nincsen úti költség, nem kell kifizetni. Tehát 1-200 euróból meg lehet élni egy önálló tanyán gyakorlatilag itt Olaszországban. Én nagyon sok a YouTube videót látok, ami arról szól, hogy mindkét szülő dolgozott, a gyereket a tévén meg a Facebook nevelte, megunták, ott hagyták a munkahelyet, volt egy kis házikójuk szántófölddel, a feleség hetente kétszer takarik 400 euróért, és megél a család belőle. Egy másik ember bogyókat gyűjtöget, legfádokat készít, eladja, megél belőle. Egy másik ember néha kiadja turistának, egy bolond turistának az ő egyik szobáját, megél belőle. 1-200 euróból élnek az emberek úgy, hogy nem fizet neki fölösleges dolgokat. Hát elmész Milánóba, 1500 euró egy albérlet, 200-300 a rezsi, plusz a plázázás, a szórakozás, a pizzériába járás, a moziba járás, havi 2000 euró nem elég a megélhetésre. Ha elmész vidékre, havi 200 euróból költesz, amit tényleg te költesz. Tehát megveszed a fogkefét, a WC papírt, a hipót, a nem tudom én szükséges dolgokat, ha elmész fodrászhoz, amiket otthon nem tudsz megvenni. 1-200 euróból meg lehet élni. Te veled nem fog foglalkozni a média, nem fog foglalkozni a tömegmanipuláció, mert egy kicsi százalékot képviselsz. Ha összeomlik az ingatlanpiac, a nagyon drága ingatlanok leesik az értéke. Ha most veszel ingatlant, most tengerparton fönn Genova alatt, Genova és La Spezia között 15-20 ezer euróért lehet venni apartmanokat, lakható apartmanokat, 15 ezer euró. Ha bejemész a dombok közé fönn Észak-Olaszországban 20 ezer 30 ezer euró között lakható lakások, apartmanok vannak. Miért vegyél a városban 200-300 ezer ingatlant, fizesd a havi törlesztést 30 éven keresztül, mikor egy autó árában van egy lakásod. Ha kiköltözöl Olaszországba, 2 fizetésből 4 év után lehet lakást venni. Egy fizetésből megéltek, havi 1300-1500 euróban megvan az albérlet, a kaja, a rezsi, a szükséges dolgok, a másik fizetés egy az egyben félre lehet tenni. Az emberek elköltik a másik fizetést egy az egyben, úgy élnek, mint a királyok, de 4 év után vehetne egy lakást. 4 év után vehetsz vagy 5 év után vehetsz egy kicsi kis házikot szántófölddel. Ebbe kell gondolkozni, szerintem ez a megoldás. Ráadásul most, ami ennyibe kerülnek az ingatlanok, és egyre kevesebb az ember, kevesebb gyerek születik, meghalnak az öregek, egyre több az üres lakás Olaszországban. És mikor bejön a gazdasági válság és összeomlik az ingatlanpiac, ezek az ingatlanok még olcsóbbak lesznek. Gyakorlatilag 10-15-20 ezer euróért fogsz családi házat venni vidéken, ott az emberek nem akarnak lakni. Nem akarnak ott lakni, mert nincsen Facebook, nincsen YouTube, nincsen kényelem, nincsen luxus. Neked ez lesz a megélhetés, ez lesz a túlélés lehetősége. Nem fog veled foglalkozni a tömegmanipuláció, nem fog veled foglalkozni a mesterséges intelligencia, nem fog téged hülyíteni a hivatalos tévépropaganda, a hollywoodi propaganda, a média hazugsága. Független vagy ezektől a dolgoktól. Független vagy a tőzsdétől, független vagy az inflációtól, független vagy mindentől. Ezek nyilvános információk, most azt fogják mondani az emberek, hogy megint hülye vagyok, nem értek hozzá, legyen úgy, legyen a te hited szerint. Én ezt látom, én ezt tudom megosztani veletek, én ezt a jövőt tudom felajánlani. A Magyarországon maradsz, nem fogod tudni ezt annyira megvalósítani. Borzalmasan drága az ingatlan, borzalmasan drága a tanyasi élet. Nincs is annyi pénz lehetőséget, hogy félretegyél annyi pénzt, ezeket meg tud valósítani. Itt Olaszországban keresel annyit, 2 fizetésből kényelmesen megcsináljátok, egy fizetésből is lehet gazdálkodni, okosan gondolkodni. Nem fognak veled foglalkozni, nyugodtan menjék ki vidékre, mondj el a fölösleges dolgoktól, és érd az életedet. A közeljövőben már meséltem egy másik videóban az ingatlan összeomlásáról. Hamarosan nagyon komoly bajok lesznek. Nagyon egyszerű alátámasztani. 30 évvel ezelőtt született 3 gyerek egy családban. Most 3 potenciális vevő van az ingatlan piacon. Most születik 1 gyerek a családban, most 1 potenciális vevő van az ingatlan piacon. Ez nem olyan bonyolult. Úgyhogy kevesebb ember vesz autót, kevesebb ember vesz számítógépet, kevesebb ember fog ruhát venni. Tehát az a híres gazdasági növekedés az nem működik. Ezért kényszerítik a gazdasági növekedést. Európa támogatja az ukrán háborút, hogy legyen mit újjáépíteni. Amerika támogatja az ukrán háborút, hogy 400-án el tudja adni a folyékonygázt Európának. Mindenki támogatja a gazdasági összeomlásokat, mert utána újraépítés lehetséges. És megcéloznak új piacokat. Ez végtelenség nem fog menni. Tehát ez nem működik. Ennek hatására, hogy egy szakértő Olaszországi weboldal is írja, a tőzsdére hivatkozva, a folyamatos gazdasági növekedés nem lehetséges. Ez fizikai törvényszerűség. Hamarosan el fogsz jutni abba a szituációba, hogy nem csak az autóipar, más iparok is elveszítik a munkásokat, bezárnak a gyárak, az emberek utcára kerülnek, az emberek el lesznek adósodva.
És amiért fontos ez, én mindig azt mondom nektek, hogy gyertek Olaszországba, költözzetek Olaszországba, ugyanis, hogyha Magyarországon maradsz, ott is be fog következni. Ha Németországban mész, Olaszországban, Amerikában, ez mindról be fog következni. Lesz egy gazdasági összeomlás. A különbség ott van, hogy te Magyarországon maradtál, és havi kilódásod volt az élet, minden hónapban elfogyott a pénzed hónap végén, akkor neked nem maradt tartalékod. Itt Olaszországban, Németországban, Angliában, bárhova mész, annyi tartalékot össze tudsz halmozni, amennyi szükséges a túléléshez. Most a gond az, hogy te azért mész nyugatról, jobban éljél. Ez egy természetes dolog. Ha követed a világnak a logikáját, a fogyasztói társadalom logikáját, akkor te azért mész nyugatra, hogy szebb autód legyen, szebb házad legyen, hogy élvezd az életet, a nyaralást, a szórakozást, a jólétet, a szállodát, az ételmet, mindent, ami szükséges számodra. Ez egy becsapás. Ha megnézed például Németországot, Németországban 3000 euró egy fizetés, itt Olaszországban 1500 euró egy fizetés, a Németországban az emberek kristálypalotában laknak, Porsche-val, Audi A6-ossal közlekednek, Olaszországban az emberek kőházakban laknak, és Fiat Pandával, meg háromkerekapéval közlekednek. Akkor ezek szerint a Németország az gazdag, az Olaszország meg szegény. De valójában Olaszországnak van a világon a harmadik legnagyobb aranytartaléka, érdekes módon, pedig szegény ország. Az olasz lakosságnak magasabb a banki megtakarítás összeben, mint a németeknek. Gyakorlatilag német keres 2503 000, de el van adósodva, mert követte a gazdasági fogyasztói társadalomnak a szokásait. Az olasz egy kicsit máshogy gondolkodik, itt is egyre intenzívebb ez a gondolkodás, de az olasz még annyira nincs eladósodva, mert lehet, hogy kevés pénze van neki, de az ott van a szántóföldben, az olajfültetvényekben, az ingatlanokban, és a család gazdálkodik és éli a kis életét, a nyugodt életét. Ez nem mindegy. Itt Olaszországban jössz ki, két lehetőséged van, és leegyszerűsítve mondom neked, elmész Milánóba, plázacica leszel, költöd a pénzt és szórakozol és világéletet élsz, vagy elmész vidékre, ahol normális az életvitel, lesz egy egyszerű autó, lesz egy egyszerű házikod, és meg lesz mindened. Na most, hogyha a gazdasági összeomlás bekövetkezik az egész világon, mert pedig be fog következni, ez a lufi ki fog pukkadni, akkor Magyarországon is ott leszel, pénz nélkül, vagy itt lesz Olaszországban minimális tartalékkal a zsebedben, vagy ott leszel Németországban úgy, hogy szórod a pénzt, és nincsen vasat sem. El vagy adósodva, úszol a hitelbe, úszol a különböző tartozásokba. Hogy mit lehet ezzel tenni? Számomra egy megoldás van, egyszer kiszállni a fogyasztói társadalom fölösleges körforgásából. Vannak tények, tehát albertet ki kell fizetni, a számlákat ki kell fizetnem, a személydíjat ki kell fizetnem, az adót be kell fizetnem. Nem nagyon tudsz spórolni. Spórolni tudsz például a kajával, és azzal a választás, hogy milyen minőséget választasz. Tehát vehetsz egy új Fiat Pandát 16 000 euróért, de vehetsz egy használt Fiat Pandát 3500 euróért, csak példaképpen mondom. Vagy 3500 euróért tudsz venni egy Audi A6-os kombit is. Ez lehetőség az adott. A kérdés az, hogy melyiket választod. Ha követed a mai fogyasztói társadalom szokásait, akkor nem vesz egy új Fiat Pandát 16 000 euróért, hanem havi 300 hosszú távú bérleti lehetőség van, milyen jó, milyen kényelmes, és hosszú távú bérleti lehetőséggel havi 300-at fizetsz, egy évbe kifizetsz 3600-at, 5 év alatt kifizeted 16 000-et, és 5 év után nincsen semmi, nincs autód. Mindig jobb, hogyha megvettél egy új autót 16 000-ért, mert akkor van egy használt autód. Vagy én megveszem 3600 a használt autót, 5 éven át használom gond nélkül megelégedéssel, és nem fizetem ki fölöslegesen 10 eurót a zsebemből. Ezzel nem mindegy, ezzel lehet gondolkodni. Vagy tudsz azon változtatni, hogy a téli kabátot megveszed januárban, amikor akciós, amikor kifut a téli szezon, és nem akkor, amikor drága. Vagy amikor élelmiszert vásárolsz a boltokban, tudsz azon spórolni, hogy megveszed akciósan nagy mennyiségben a konzerveket, különböző dolgokat, tartós élelmiszereket, és ezzel csökken a havi kiadásod. Mert csináljuk minden hónapban, nekünk gyakorlatilag egy havi 400 euró az átlag kajapénzünk, úgyhogy megvan mindenünk, és tele van a spájz. Tehát fel lehet készülni a gazdasági válságra, ha tudsz spórolni, akkor nagyon fontos, hogy megtedd, mert hogyha hamarosan bekövetkezik ez a dolog, az emberek elveszítik a munkájukat, akkor nem lesz, aki nyugdíjat termeljen, nem lesz a nyugdíjasnak bevétele, nem lesz nyugdíjkifizetés, nem lesz szociális ellátás. Ha neked van tartalékod, akkor van mihez nyúlnod. Ha neked van annyi tartalékod, hogy tudsz venni egy kis ingatlant, egy szántóföldet, egy kis házikot vidéken, akkor nem leszek kiszolgáltatva a gazdaság összeomlásának. Akkor tudsz magadnak ingyen zöldséget termelni, meg tudod csinálni a saját energiát, akár egyszerű fatüzelési kályhával, napenergiával, ne kell havonta számlákat kifizetni. Ez érdekes a spórolás szempontjából a rezsi, a számla.
egy ismerősöm felszerelte a napelemeket, nekünk is napelemes házunk van. Itt azt mondta a gazda, ahol lakunk, hogy igazából nem csökkent szinte semmit a villanyszámlája napelemnek köszönhetően. Az ismerősöm fölépítette a napelemrendszert, ami hálózatra tölt, 2 havonta volt 80 euró a villanyszámlája, nagyon jól működött a napelem, 80%-ot csökkent a hálózatból történt energiafelhasználás, 80%-et megtermelt a saját maga, de érdekes módon a villanyszámla nem 80, csak 70 euró volt havonta. De 10 euróval csökkent, nem 80%-kal. A szolgáltatók kitalálnak mindent, hogy ne kelljen olcsóbban megúszni a dolgot. Egy lehetőséged van, megszabadulni a szolgáltatóktól. Tehát nem vegyél igénybe semmilyen szolgáltatást, ami fölösleges, ami csak viszi a pénzt a zsebedből, nincs rá szükséged valójában. Ha tudsz szigetüzemet építeni napenergiából, megszabadulsz a szolgáltatótól, elsőre drágának tűnik, de valójában megéri, mert csak szívják a véredet. Ugyanígy a hőszivattyúk, a különböző energiaberuházások, ezek mesék. Soha nem fognak megtudni abban az esetben, ha mindig van mögötte a szolgáltató, akinek ez segít és viszi a pénzt a zsebedből. Ezekre figyelni kell. De fel kell készülnöd arra, hogy nem lesz nyugdíjad, el fogja veszíteni az ingatlanod az értékét, hogy kevesebb lesz a munkalehetőség, vagy nem lesz munkalehetőség, akkor inkább legyek Olaszországban, mint Magyarországon, megmondom őszintén. Itt Olaszországban azért jobb a szociális ellátás, nekem van tartalékom, Magyarországban 0 tartalékkal rendelkeztem. Ezeket a dolgokat végig kell gondolnod, gyereki, helyezkedj el, dolgozzál, spórolj, ahogy lehetséges, nem kell koplalni, mi is jól élünk, de van tartalékunk, ez nagyon fontos. És amikor bekövetkezik a krak, akkor legyen mihez hozzányúlnod. Az emberek úgy élik a Dolce Vitát, hogy a keres 2000 elküld 2000, ha a keres 3000 elküld 3000. És nem számolnak azzal, hogy ez a hatalmas milliárdok, amik repkednek a levegőben, igazából semmi. Ez egy nagy lufi. Lufi az ingatlanpiac, ami ki fog pukkanni, lufi a tőzsde, ami össze fog omlani, lufi ez a milliárdokat osztogató bankrendszer, ami egyszerűen nincs mögötte semmi. A világ pénzének 90%-ának nincsen fedezete. Ezek nagyon nagy számok, ezekkel számolni kell. Én azt mondom, legyetek észnél, nagyon vigyázzatok, mert ha követitek a világ eseményeit, és ti is fölvesztek a lakáshitelt, az autóhitelt, a nyaraláshitelt, az esküvőhitelt, meg mindent, amit el lehet képzelni hitelre, soha nem fogtok kimászni belőle. Ha megfeleltek a világ követelménynek maximálisan, szép az autótok, szép a ruhátok, mindig csillogó-villogó minden, és az emberek irigykednek, akkor nem fogtok kiszállni ebből a körforgásból. Az élet nem arról szól, hogy adósságaink vannak, az élet arról szól, hogy vigyázunk a családunkra, biztonságot teremtünk magunk körül. Ezt a biztonságot akkor fogod tudni megteremteni, hogyha önálló vagy. Itt Olaszországban meglepő módon nagyon nagy ennek a mozgalma. Olyan YouTube csatornák vannak, amik 100 000 követőket rendelkeznek, és csak arról szólnak, hogy hogyan lehet önállóan élni. Csak olyan interjúk vannak emberekkel, akik kimentek a hegyekbe, kimentek gazdaságot csináltak, önálló gazdaságot. Itt Olaszországban az, hogy önálló gazdaságot lehessen, például egy kis mezőgazdasági tevékenységet végezzél, ahhoz vállalkozónak kell lenni. Van az őstermelői fajta, annak az a feltétele például, hogy vagy szakmai képzettsége legyen, mezőgazdasági képzettséged, vagy legalább 3-4 évig dolgozol az adott szakmában. Nekem ennyiből szerencsém, hogy 4 évig dolgoztam mezőgazdasági szerződéssel, de elvileg lehetek önálló őstermelő. A dolog lényege, hogyha itt kimész egy kis hegyi faluba, vagy kis gazdaságba, csinálsz egy kis szántóföldet magadnak házikóval, összehozod valahogy, az évi 8000 euróig nem kell adót fizetned, nem kell igazából foglalkozni vele, gyakorlatilag elég a megélhetésed, de ugyanis, hogyha nem fizetsz albérletet, nem fizetsz rezsit, nem fizetsz villanyszámlát, van napenergiát, nem fizetsz fűtés, mert van ingyen tűzifad az erdőből, és megvan a gazdaságon a szükséges pénzed, és szabad ember vagy, nem vagy kiszolgáltatva a gazdaság őrült viselkedésének. Neked nem fog érdekelni az áremelkedés, nem fog érdekelni az élelmiszerinfláció, nem fog érdekelni a villanyszámlának, a gázszámlának a megemelkedése, mert neked nincs. Egy nagyon sok ember él így az életét, sikeres vállalkozók, menedzserek, bankárok, különböző emberekkel van interjú, akik fogták a karriert, félredobták, elhajították a kukába, vettek egy kis házikot vidéken, és önálló életet élnek. Vannak olyan családok, kiszámoltak, havi 400 euró kell a megélhetésükre, a feleség elmegy hetente 2-szer takarítani, megkapja havi 400 eurót, és a férj, feleség, a gyereke egész nap együtt vannak, és nevelik a gyereket békességben, boldogságban. Így is lehet élni, ez is egy alternatíva. Ők előre gondolkoznak, ez nem újdonság itt.
Vannak a plázacicák Milánóban, akik költik a pénzt és szórakoznak, és több millió ember van Olaszországban, aki azon gondolkozik, hogy vidéken meghúzni magát és csömbben élni a maga életét, nem akarnak részt venni ebbe az őrült körforgásba. Ez így működik, ez valóság. Hogy más országban milyen kultúrája van, azt nem tudom. Itt Olaszországban nagyon erős ez a kultúra, egyre intenzívebb az az információ mennyiség, ami arra készített az embereket, hogy hagyják el a nagyváros, hagyják el a hitelt, hagyják el a fölösleges szórakozást. Gyere ki, spórolj, 4-5 éven belül tudsz venni, hogy ketten vagytok két fizetésből, 4-5 éven belül tudsz venni egy házikat, vagy magadnak, vagy egy kis lakás valahol magadnak. Gondolkozz abban, legyél önálló, hogy gondoskodj a gyerekedről, gondoskodj a jövődről. Tudom, hogy furcsán hozik a Dolce Vita mellett ez, de ez a józan élet. Ennyit akartam, ha valakinek nem tetszik, mondja el a véleményét, én csak azokat tudom megmutatni, amiket láttam az interneten. Nem én találtam ezeket a dolgokat. Ez is egy lehetőség. Lehetőség rajtad van, mit választasz. Lehet a hatos Audi, lehet Porsche, lehet plázacicászkodni, lehet nyaralni éjjel-nappal, télen-nyáron, költeni a pénzt folyamatosan, meg lehet bölcsen gazdálkodni. Ez nem az a fajta drasztikus minimalizmus, ami sokan képviselnek, hogy semmit nem vesznek, hisz nekünk is megvan mi szükséges dolgaink, megvan az élelmiszer, ruha, mindenünk megvan, és kényelemben vagyunk. Ez egy józan gondolkodás. Ennyit akartam mai napra mondani, köszönöm, hogy meghallgattátok, sziasztok!